A jelen tananyagban szereplő személyek, cégek, intézmények és elérhetőségek fiktívek. A valósággal történő bármi nemű egyezés pusztán a véletlen műve. Tisztelettel köszöntök mindenkit! Az üzleti magyar nyelv videósorozat 6-tól 9. leckéje az írásbeli üzleti kommunikációval foglalkozik. Jelen leckében áttekintjük az alapokat. A következő leckében majd az árajánlatkéréstől a megrendelésig zajló levélformákat nézzük át példák segítségével. Az írásbeli üzleti kommunikációt áttekintő harmadik videónk, mely az üzleti magyar nyelv videósorozat 8. része lesz, a projektjelentéssel, azt követő epizódja pedig a jegyzőkönyvvel foglalkozik. Ebben a videóban tehát röviden áttekintjük az írásbeli üzleti kommunikáció alapjait, a hivatalos, illetve üzleti levelek leggyakrabban használt formuláit. A lecke végén egy rövid teszt szolgálja a leckében elsajátított tudás ellenőrzését. Az írásbeli üzleti kommunikáció napjainkban elsősorban az elektronikus levelezést jelenti, és természetesen a különböző írott dokumentumok, üzleti levelek, pályázatok és beszámolók, jegyzőkönyvek, emlékeztetők, stb. Előállítása is ide sorolható. Ne felejtsük el, hogy ma már számos klasszikus üzleti levéltípusra nincs szükség. Például utazási jegyvásárlás, hotelszoba foglalás, konferenciahotel foglalása és a többi. Ebben a videóban az alapokat tekintjük át, néhány fontos kérdés köré csoportosítva. A helyesírás kérdése. A szövegszerkesztők rendelkeznek automatikus helyesírás ellenőrzővel. Sajnos azonban ezek a programok még nem képesek arra, hogy az összes lehetséges magyar nyelvű szóalakot felismerjék az összes ragozott formában, így, főleg az összetett szavak esetében, érdemes a program által javasolt alakot ellenőrizni az MTA Nyelvtudományi Intézete által létrehozott online helyesírási tanácsadó portál speciális keresőjével is. Ezt a https://helyesiras.mta.hu címen találjuk meg. De ne feledjük, hogy ez az oldal sem ismerhet minden lehetséges alakot. Olvassunk sokat, illetve igyekezzünk megtanulni a helyesírási szabályokat, akkor biztosabban és nyugodtabban dolgozhatunk. Tegeződés, magázódás, önöződés. Magyarországon a hétköznapi életben egyre inkább terjed a tegeződés. Míg pár évtizede a gyerekek magázták otthon a szüleiket, vagy az óvónőiket az óvodában, ma már tegezik őket. Ma a bolti eladók gyakran tegezik a számukra ismeretlen vevőket is, nem tiszteletlenségből, hanem azért, mert úgy gondolják, a magázódás, önözés túlságosan távolságtartó, míg a tegeződéssel barátságosabbnak látszanak. A hivatalos levelek stílusa viszont még mindig a kissé személytelenebb, formális önöződés. Akkor is, ha a személyek egyébként a való életben jó barátok. A hivatalos levél ugyanis nem a személynek, mint embernek szól, hanem elsősorban a pozíciónak. Tegyük föl, hogy a Magyar Nyelvtudományi Tanszék vezetője levelet ír a Bölcsészettudományi Kar dékánjának. Kovács Milán Bence tanszékvezető egykor évfolyamtársa volt az egyetemen Molnár Lenke Johanna dékánnak, így mióta ismerik egymást, tegeződnek.
A hivatalos levélben viszont elsősorban a tanszékvezető beszél a dékánhoz, így a szerző két megfelelő stratégia közül választhat. Vagyis a levél körülbelül így kezdődik. Professzor dr. Molnár Lenke Johanna DSC. Dékán, egyetemi tanár. Szilveszter János Egyetem, Bölcsészettudományi Kar, Dékáni Hivatal, 9600, Sárvár, Egyetem utca 1. Tárgy: kérés a tanszék oktatói létszámának növelésére. Sárvár, 2022. április 2. Tisztelt dékánasszony! Tanszékünk komoly oktatóhiánnyal küzd. Míg az egyetemi hallgatók száma, s ezzel arányosan oktatói feladataink is megduplázódtak az elmúlt években, tanszékünk oktatói állománya nem emelkedett. Bár bevontuk az oktatásba tanszékünk doktoranduszait is, a hallgatói létszám s megnövekedett oktatási feladataink függvényében szükségünk lenne még legalább 2 főállású egyetemi oktatóra, hogy a megnövekedett igényeket egyetemünk hírnevéhez méltó módon ki tudjuk elégíteni. A levél pedig valahogy így fejeződik be. Őszinte nagyrabecsüléssel dr. Habil Kovács Milán Bence Ph.D., tanszékvezető egyetemi docens, Szilveszter János Egyetem, Bölcsészettudományi Kar, Magyar Nyelvtudományi Tanszék. 9600, Sárvár, Egyetem utca 1. Telefon +36 95 987 6543. Mobil +36 40 987 6543. A szerző másik stratégiája pedig, amennyiben a levél argumentációjában, érvelésében retorikailag szüksége lesz a levélírójának arra, hogy a feladó és a címzet közti személyes kapcsolatra reflektáljon, már a megszólítással jelzi ezt, majd egy rövid preambulumban kitér arra, hogy miért a tegeződést választotta. Tisztelt dékánasszony, kedves Lenke! Engedd meg, hogy régi barátságunkra való tekintettel tegező formában írjam meg ezt a levelet. Néhány évtizede még ennek az egyetemnek a diákjaiként folytattunk szenvedélyes beszélgetéseket arról, milyen fontos, hogy az egyetem megbecsülje oktatóit. Az oktatók megbecsülése pedig abban is megmutatkozik, ha nem terheljük őket erejükön felül. A levél pedig körülbelül így fejeződik be. Őszinte nagyrabecsüléssel és a régi barátsággal. Formai elemek. Ennyi bevezető után vizsgáljuk meg a hivatalos levél formai elemeit, majd tekintsük át a legfontosabb nyitó és záró formulákat. Címzés. A levél címzése tartalmazza a címzett személy titulusát, nevét, beosztását, s a cég vagy intézmény postai címét. Tárgymegjelölés. Itt adjuk meg pár szóban összefoglalva levelünk témáját. A levélkelte. A levélkeltét, hely és dátum megadhatjuk levelünk elején vagy végén, a címzés után, illetve az aláírás előtt. Megszólítás. Hivatalos levélben ez jellemzően tisztelt plusz hivatalos megszólítás. Elköszönés. Itt egy záróformulát használunk. Majd következik az aláírás a levél szerzőjének hivatalos titulusával, nevével és címével, telefonszámával és e-mail címével. A hivatalos, illetve üzleti levelekhez gyakran tartozik melléklet. Ezt ne csak megemlítsük a szövegben, hanem a tárgy megjelölés után tüntessük is fel a mellékletek számát. Mellékletek
Egy oldal. E-mailben küldött levél esetén ne felejtsük el csatolni a mellékletet. Nem szükséges feltüntetni az e-mail elején a címzést és a dátumot, hanem általában rögtön a megszólítással kezdünk. Most pedig nézzük át röviden a hivatalos, illetve üzleti levélben alkalmazott megszólítás, illetve elköszönés lehetőségeit. Formulák. Mint már említettük, a megszólítás képlete a tisztelt plusz hivatalos megszólítás. Azaz például tisztelt dékánasszony, tisztelt igazgató úr, tisztelt osztályvezető asszony, tisztelt cégvezető úr. Beosztottaknak írott levél esetén általában a tisztelt kollégák, esetleg a kedves kollégák formulát lehet használni. Köszöntők, például jubileumi vagy születésnapi üdvözlet írásakor ez a formula egészen változatos lehet. Például szeretve tisztelt, drága barátunk, szeretve tisztelt mesterünk, stb. Ne feledjük, hogy Magyarországon a születésnap általában magánügy, tehát csak a családtagok és a közeli barátok szokták felköszönteni az ünnepeltet. Akadémiai közegben megszokták ünnepelni a mesterek 65., 70., 80. születésnapját. Egy csapatban dolgozó kollégák névnapjuk alkalmából szokták felköszönteni egymást, de csak szóban. Ráadásul az egy csapatban dolgozó kollégák tegeződni szoktak, vagyis a viszonyuk kevésbé formális. Elköszönéskor az alábbi formulákat szoktuk használni. Egyszerű levélben, tisztelettel, magas rangú, beosztású, pozíciójú személyhez írott levélben, őszinte nagyrabecsüléssel, megkülönböztetett tisztelettel. Kérem, fogadja őszinte nagyrabecsülésem és tiszteletem szerény kifejezését. Folyamatos levélváltásnál azonos rangú vagy alacsonyabb rangú feleknek írott levél esetén felválthatjuk a tisztelettel formulát a szívélyes üdvözlettel formulával is. Köszönő levélben, illetve kérés megfogalmazásakor az egyszerű formula köszönettel. Összetett formula hálás köszönettel. Kombinált formulák, például őszinte tisztelettel és hálás köszönettel. Hálás köszönettel és megkülönböztetett tisztelettel. A leckéink végén szokásos feladat most egy levélírása lesz, szabadon választott személynek, a tanult formai elemek, nyitó és záró formulák használatával. Jó munkát kívánok, további jó tanulást és sok sikert, viszontlátásra!